Néhány évvel ezelőtt egy vezetőnői címlaphoz készítettek velem interjút. Ez minden alkalommal megtiszteltetés. Nem igazán tudok hozzászokni ahhoz az izgatottsághoz, amit ilyenkor érzek, még ennyi idő után sem. Egy kávézóban találkoztam a körülbelül velem egyidős újságírónővel, és gondoltam, hogy egy ilyen menő anyaghoz jó és kedélyes beszélgetést fogunk folytatni. Az első kérdése így hangzott. Szép vagy, elegáns, szinte éteri a megjelenésed, van 2 gyönyörű gyereketek, a férjed jóképű, sikeres, de hol itt a Bibi? Mosolyogva beszélgettem vele végig a 1,5 órát, miközben csak arra tudtam gondolni, hogy nem vagyok szerethető a boldogságom miatt. És aztán lett Bibi. Vajon így most szerethető vagyok? Sziasztok, Epres Panni vagyok. Jövőre lesz 30 éve, hogy modellként dolgozom. Ma már nincsenek azok a klasszikus munkák, mint régen, nem fotózunk katalógusokat, nem rohanunk Budapesten belül egyik divatbemutatóról a másikra, mert hogy régen ilyen divatélet is létezett Magyarországon. A modellek munkája nagyrészt áttevődött a social media felületekre, így hát, ha tetszik, ha nem, az Instára már pedig posztolni kell. A fiam 16, egy igazi zsivány, néha rohadt szemtelen, de én persze ezért is csak imádom. A kislányom 14, a megtestesült jóság. Egyik este ülünk otthon a kanapén, és én éppen egy képemet próbálom kitenni, és gyötrődöm a szöveggel. Kérdezem a gyerekeimet, hogy mit írjak a portréhoz. Hát mama, hát írj valami szép idézetet, mondja Barka. Mór, szerinted? Nem kell ide idézet, oda basz a kinézet. Persze maradtam, akit elvárnak. Nem léptem ki az Insta szerepemből, kikerült a kép idézettel. A lányom egyébként mindig rátapint a lényegre, és csodálatosan tudatja a meglátásait és az érzéseit, ezzel együtt természetesen az enyémeket is. 2 évvel ezelőtt Olaszországba mentünk az őszi szünetbe, Veronában sétáltunk, megállt az utcán, és miközben én valamin eszeveszetten vihogtam, rám nézett, és azt kérdezte, mama, te most ugye jól érzed magad? Persze, picim, miért? Csak mert máshogy viselkedsz, mint otthon. Jó, hogy nem ismernek föl, ugye? Vajon visszafogadtan, úri lányként megfelelő vagyok? Sziasztok, mama vagyok. Márai Sándortól az egyik kedvenc könyvem, az Igazi. Így ír benne. Azelőtt nem tudtam így örülni a világnak. Más dolgom volt, másra figyeltem. Egy emberre figyeltem, nem értem rá a világgal törődni. Aztán elvesztettem az embert, és kaptam helyette egy világot. 3,5 évvel ezelőtt elvesztettem a gyerekeim apját, a férjemet. Még ma is sokszor csodálkozom, hogy tud így megváltozni az élet, de az élet ilyen. Ugyanolyan arányban történnek jó és rossz dolgok, és senkit sem szeretnék riogatni, de mindenkivel. Biztosan ismeritek azt a kifejezést, hogy amikor meghal valaki fontos az életünkben, ezt a szót egyébként nem olyan régóta tudom csak kimondani, szóval akkor vele hal egy részünk. De ez egészen más jelentem, mint hiszitek. Az, hogy elveszett vele egy részem, az nem őt jelentette, hanem tényleg engem. Az, hogy amilyen vele voltam, amiket és ahogyan neki mondtam, soha többet nem mondom senkinek. Én vesztem el. Azok az emlékek, illatok, pillanatok, amiket mi ketten éltünk meg, már csak az én emlékeim. És hogyha valamire nem emlékszem, az nem létezik, elveszett. Hiába is próbálnám már magyarázni valaki másnak, nem értené. Ez eleinte olyan félelmetes, az ember 10 körömmel kapaszkodna mindenbe, hogy úgy maradjon, ahogy volt, de ezt már nem lehet. Szépen lassan visszatérek régi barátokhoz, már elmegyek lányos programokra, próbálok régi kapcsolatokat feleleveníteni, egyedül döntök nevelésről, pénzről, magamról, mindenről. Valami új lettem, és ez is jó. A történtek után számos szerepem visszatért, most újra tanulok gyereknek, barátnak lenni. Vajon mennyire lehet ez félelmetes nekem? Sziasztok! Pipi, Fifi,
Pöttyös és Pannika vagyok. Valakinek a születésnapját ünnepeltük, és enyém lett a feladat, hogy asztalt foglaljak egy mindig zsúfolt étteremben. Nehezen hallott a vonal másik végén a pincérnő. Sajnos nincsen akkora asztalunk, kiabálta. De szabad még egyszer a kedves nevét? Benedek Epres Panni. Lett asztal. Az elmúlt 3 évben tapasztaltam meg, hogy hányféleképpen bánnak egy nővel. Addig, amíg nem dolgozol közvetlenül férfiakkal, vagy nem áll melletted egy olyan férfi, aki véd téged, egészen máshogy viselkednek veled. De azóta csak egy nő lettem, akiről ha csak néz és mosolyog, azt feltételezik, hogy butácska, naív, befolyásolható, erőtlen és védtelen. Hogy nem fogtam föl, hogy mi történt velünk. Felfogtam. De erő csak mosolyogni. Erő csendben maradni, méltósággal viselni a terheket. Erő kitartani az elveim mellett, és erő normálisnak lenni. És ez az erő nem feminizmus. Tévedés ne essék, ma is ugyanúgy elsőnek verném a férfinak a levest az asztalnál. Ez nem egyenjogúság, csak pontosan tudom, hogy mikor, minek és hol van a helye. Vajon mennyire lehet félelmetes nekem a nevem? Sziasztok! Benedek Epres Panni vagyok. Elvesztettem egy olyan férfit, akit az egész ország imádott. Kaptam azóta tanácsokat, kritikát, rengeteg együttérzést minden vízilabda rajongótól, annál is több szeretetet és oltalmat a családomtól és a barátaimtól, néha nem is tudom, hogy hogyan érdemeltem ezt ki. Ezen kívül kaptam szalagcímeket, mint a nemzet özvegye. Nyilatkozott abban az időben boldog-boldogtalan. Nekem úgy tűnt, hogy nagyjából mindenki tudja, hogy mit hogyan kellene csinálnom, hogyan kellene viselkednem, és hogy hogyan éljek tovább. Azóta is ott állok a tanácsok kellős közepén, és mindenre én sem tudom a választ. De a gyász az enyém. Nem más mondja meg, hogy hogyan kell ezt csinálnom. Tibor elvesztése után néhány nappal azon vettem észre magam, hogy én vigasztalok másokat, hogy a mellkasomra borulva sírnak kvázi idegenek, én pedig lapogatom a hátukat, hogy semmi baj, majd minden rendben lesz. Ugyanők mondták, hogy nehogy sírjak, mert az neki nem jó. És hogy nyugodtan sírjak, mert az nekem jó. Sok mindenben olyan vagyok, mint anyukám. Visszafogott, néha kimért. Néhány évvel ezelőtt egyik nyáron Badacsonyban ültünk a teraszon és beszélgettünk. A második kisbabáját várta egy barátnőm. Saci kétségbe esetten mondta, hogy nem tudja elképzelni, hogy ugyanúgy szeressen egy új gyereket, mint az első fiát. Hogy fogom majd mindkettőt ugyanúgy, kérdezte. Megnő az ember öle, mondta anyukám. A szeretet nem egy véges dolog az ember szívében, nem kell beosztani. Nincs meghatározva, hogy egy emberöltőre kinek hány adaggal kell sáfárkodnia. És hogyha mondjuk már valakinek túl sokat adtunk, akkor a következőnek már nem jut annyi. Jut még, csak lassan jut, óvatosan jut. Vajon megengednétek-e nekem, hogy jusson még valakinek, és hogy lehessek egy új név, mondjuk P. Sziasztok! Én önmagam vagyok. Sok mindenben olyan vagyok, mint apukám. Játékos, jókedvű és vidám. Minden apró dolognak tudok örülni. Meg tudom élni a jelent, és ez néha átok, de aztán a végén kiderül, hogy mégiscsak ajándék. Mert így nem a múltban élek, hanem annak is csak örülök, hogy az egyszer volt. Tudom, hogy itt az előadásom végén kellene nektek mondanom valami tanulságot, tanácsot, vagy valami okosat. Hát az csak annyi, hogy ha-ho öcsik, minden jó, vannak rossz dolgok, de ez az élet. Örüljetek, kezdjetek el örülni, még ma. De persze tudom, nekem könnyű.